Sziasztok! December 16-a van ma, a kislányom 9. születésnapja, éppen a kisfiam karate versenyére megyünk, úgyhogy innen a kocsiból jelentkezem. Valószínűleg egész nap a versenyen leszünk, illetve utána a kislányom születésnapját fogjuk ünnepelni. Hát ma egy olyan játékkal készültem a karate verseny kapcsán, ami a gésákhoz kapcsolódik. Ez egy kétszemélyes játék, a játékidő körülbelül 15 perc, ami azt jelenti, hogy inkább többször 15 perc. Ez egy nagyon izgalmas kártyajáték, ahol a gésák kegyeiért kell megküzdeni. 10 éves kortól ajánlott, és ez nem más, mint a Hanamikoi. Oldítsd meg a csábítás művészetét. A gésákat kell ajándékokkal elkápráztatni, de egy rossz döntés keresztül húzhatja a számításaidat. Nagyon izgalmas taktikai kártyajáték. Szép napot mindenkinek, sziasztok! Azt elfelejtettem mondani, ha tetszett a játék és szívesen kipróbálnád, akkor december 17-én az Arany 17 rendezvényközpontba magunkkal visszük, ha addig nem béreli ki valaki tőlünk a Társaskamra Komáromból. Megtaláltok bennünket Komáromban, Petőfi Sándor utca 6 szám alatt. Sziasztok!